arkadaşım Erasmus Türkiye'de neden mi güzeldir? Sana göstereceğim. Sajó Tamás vagyok, a Miskolci Egyetem nemzetközi gazdálkodás szakos hallgatója. Mindig is imádtam utazni, külföldiek társaságában lenni, azonban csak a Bigyesci végéhez közeledve harmadévesként határoztam el, hogy jelentkezek Erasmusra. Most, 2,5 év kintlét után pontosan tudom, hogy ez nagyon jó döntés volt. Itthon úgy éltem, ahogy egy normális 21 éves srác. Egyetemre jártam, volt munkám gyakornokként, párkapcsolatom, zenekarom, csodálatos családom és barátaim. Úgy éreztem azonban, hogy ezt a lehetőséget most nem hagyhatom ki. Így 2015. szeptemberében egy hátizsákkal és bőröndel, valamint csillapíthatatlan kalandvággyal indultam el Törökországba, hogy egy Jalova nevű kisvárosban tanuljak Erasmus Plus mobilitási programmal. Ez volt az első olyan alkalom, hogy úgy utaztam el, tudtam nem fogok pár héten belül hazatérni, és életemben először kellett elkezdenem önállóan egyedül élni, ráadásul egy távoli és kulturálisan is erősen különböző országban. A kinti egyetemtől sok támogatást kaptunk. Mentoraink segítettek felmenni tárgyakat, szállást találni, megismerni a várost. Az első regisztrációs hét után pedig egy teljes szünet következett, amikor sikerült utazni egy kicsit. Az egyhetes dél-törökországi kiruccanás után elkezdődött a szorgalmi időszak. Mivel Törökországba közel-kelet kapujába mentem, igyekeztem olyan tárgyakat tanulni, amelyekre itthon esélyem sem volt. Így sikerült hallgatnom közel-keleti politikát, török külpolitikát, az Egyesült Államok külpolitikáját, illetve vezetésszervezést is. A tanárok nagyon lelkesek voltak, nagyon örültek, hogy egy külföldi hallgató is megtiszteli őket a figyelmével, lelkesen oktattak, és látszott rajtuk, hogy igazán motiváltan próbálják átadni a tudásukat nekünk, hallgatóknak. Ahol sok külföldi együtt, egy helyen több időt tölt el, ott szórakozásból sosincs ilyen. Szerencsére ebből nekünk is akadt sok házi bulik és parti klubokban, illetve egészen különleges helyszíneken is. Több már Erasmus megjárt barátom számol be arról, hogy bármikor a szórakozás és külföldre tanulni, néha bizony utolérhet minket a honvágy. Hál' Istennek kis testvérem mellett olyan sok barátom látogatott meg kint, hogy engem ez elkerült. Még csak a mobilitás közepén jártunk, amikor éreztem, hogy az eredetileg tervezett 4,5 hónap nem lesz elég. Szerettem kint lenni, szerettem a helyet, az embereket, az ételeket, azt a mediterrán életérzést, életformát. Így új kihívással állítottam magam, kitaláltam, hogy szakmai gyakorlatot fogok csinálni Törökországban, méghozzá Isztambulban. Mivel nem nagyon tudtam törökül beszélni, kénytelen voltam olyan munkát választani, ahol az angol nyelvtudást kell használni. Tulajdonképpen soha nem gondoltam volna, de így lettem angol tanár. Egy isztambuli magániskolában kezdtem el tanítani, ahol 7 évestől egészen 56 éves korig mindenféle diákom volt. Tanárok, orvosok, mérnök, pénzügyi menedzserek, illetve egyszerű munkások is. Nagyon élveztem. Rengeteget tanultam önmagamról, illetve a török emberek gondolkodásáról is. Az iskolában több feladatot is elláttam. Segítettem az úttanárok felvételében, online marketingben, illetve új ügyfelek felkutatásában is. Erőfeszítéseimet díjazták, így kaptam szállást Isztambulban. Nagyon élveztem a nagyvárosi életet. A 180 000-es Miskolc után 18 millió fős Isztambul egészen más világot hozott. Volt szerencsém csatlakozni egy akkor induló helyi social startup közösséghez is, akikkel több olyan platformot hoztunk létre, ahol megpróbáljuk a város igazi emberi arcát bemutatni, és átadni a világnak, hogy mennyire gyönyörű is ez a hely. Ha valahol, akkor ebben a csapatban igazán sokat tanultam az interkulturális együttműködésről, én voltam az egyetlen európai, és élveztem, hogy részesen lehetek egy új dolog létrehozásában. Sajnos kintartózkodásom során több szomorú dolog is történt a városban. Merényletek, egyre több menekült,
valamint a kormány egy egészen szélsőséges külpolitikát vett fel. A magyar médiában nagyon sokat foglalkoznak a menekültekkel, azonban Isztambulban nekem személyesen sikerült néhány élményt szereznem. Többek között volt kurd magántanítványom, illetve egy szír éttermessel is jó kapcsolatba kerültem. You will not be happy if you are outside of your country. If you choose that, it's nice, but if you force it to go out from your country, it's not nice. Even if you are in paradise or in America. Abban a hatalmas nagy városban törökök, menekültek, európaiak, amerikaiak, más ázsiaiak mind együtt élnek, és valahogy meg tudják oldani. Vannak problémák, de a menekültválságot még teljesen más szemszögből láttam. Hogy a nagy mennyiségben elfogyasztott finom helyi ételtől ne hízzak el, próbáltam futással formában tartani magam, márciusban pedig részt vettem az Antalya maratonon is. Este 6 óra körül van, még Isztambulban vagyok, most indulok a reptérre. Egészen elképesztő! Eddig jól megy teljesen, nagyon szép az idő. Most érkezek a fordulópont, félmaraton, hát az élet kemény lesz. A futásból hazatérve nem csak fizikálisan, mentálisan is teljesen feltöltődtem, kitartózkodásom utolsó szakasza pedig teljesen új irányt vett. Az új lakótársammal alapítottunk egy online angol nyelviskolát, és azóta is tulajdonképpen abból élek, hogy Skype-on tanítok angolt törököknek. Nagyon tetszett a szabadúszó élet, és mivel magamnak osztottam az időmet, sikerült olyan dolgokban részt vennem, amelyekről korábban még álmodni sem mertem volna. Voltam török filmforgatáson is, és kis héján reklámarcán váltam. Canım babacığım, saatlerdir kapalı çarşıdayız. Amerika'da bir master yapıp geldim diye niye bana turist muamelesi yapıyorsun? Esnafla arana koskoca bir okyanus girdi. A legnagyobb élmény mégis az volt, amikor egy YouTube gasztrocsatorna meghívott egy angol barátommal együtt, hogy kóstoljunk török ételeket, ők pedig felveszik a reakcióinkat, és később azon röhög majd a fél internet. Yes, Oh my God. yes. In Hungary, people think on Turkey, they think that kebab. Kebab. And I thought, no, of course I don't eat every day kebab, but I just should realize that, okay, maybe not every day, but every second day I eat. I am literally, I just looking at it is giving me a sugar overdose. Do you think you can do that? Actually put like that whole one into your mouth and survive? Oh, good. You actually did it! It's okay. Never again. A második fél év legalább olyan gyorsan és tartalmasan telt el, mint az első. Szinte észre se vettem, de hirtelen azon kaptam rajta magam, hogy pakolom össze a cuccaimat, búcsúzok el a barátaimtól, és indulok haza. Az Erasmus nekem nem egy futókalandot jelentett, nem egy buszsort az önéletrajzomból, és nem pénzügyi támogatás. Azon túl, hogy rengeteg szeretetet és segítséget kapunk más emberektől, megismerhetünk új helyeket és országokat, kultúrákat, nyelveket, a legtöbbet önmagunkról tanulhatunk. Egy ilyen hosszú kintartózkodás során vannak jó részek, és vannak nehezebbek is. Nincs szállásom, én csedezni készülök. Viszont mikor, hanem most fiatalon töltsünk ki több hónapot külföldön. Ez az eddig is nyitott gondolkozásmódomat is megváltoztatta, és pontosan tudom, hogy mit szeretnék kezdeni az életben. A Miskolci Egyetemtől is minden segítséget megkaptunk, a tanárok bármilyen kérdésben próbáltak, és tudtak is segíteni. Ha visszamehetnék az időben, másképp csinálni valamit? Igen, nem hagynám az Erasmus a 4. évre.